Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája, hogyan éli meg a narcisztikus, ha meghal a szülője. Itt egy bántalmazó szülőről beszélhetünk, aki valamilyen formában súlyosan traumatizálta a gyermeket, nem kell feltétlenül fizikai bántalmazásra gondolni, tehát súlyos bántalmazásnak minősül az érzelmi bántalmazás is, illetve hogy a gyermeknek az érzelmi szükségletei azok nem lettek megfelelően kielégítve. A narcisztikusoknál megfigyelhető egy kettősség abban, hogy hogyan viszonyul a szülőjéhez. Tehát gyűlöli is a szülőt, de szereti is. Tehát kettősség van benne a szülő iránt, de lehet, hogy csak az egyiket látod rajta. Tehát vagy azt látod, hogy nagyon szereti a szülőt, vagy azt látod, hogy gyűlöli, de a kettősség az, ami állandósult nála a szülővel kapcsolatban. Amikor meghal egy szülő, akkor ott lesz bennük egyrészt a felszabadultság érzése is, hogy végre megszabadult a bántalmazójától, és végre függetlenedni tudott. Másrésztről viszont ott van benne a bánat is. Nagyon sok narcisztikusnál megfigyelhető egy teljesen egészségtelen kapcsolódás a szülőhöz. Mi az, amiben ez megnyilvánul? Non-stop egymást hívogatják, mindenbe beleszól a szülő, tehát kontrollálja a gyermekét felnőttként is, manipulálja, láncolja, köti magához, tehát nem engedi a gyermeket felnőttként sem függetlenedni. Egy narcisztikus szülőre nagyon is jellemző az, hogy tönkreteszi a gyermeke párkapcsolatait is, tehát nem mintha például ez a gyermek saját maga is narcisztikus, akkor nem mintha nem tenné tönkre a kapcsolatait, de a narcisztikus szülő az rásegít erre a folyamatra, tehát meggyorsítja. A narcisztikus gyermek nagyon erősen kötődik a szülőhöz, de, mint már elmondtam, ez egy egészségtelen kötődés, a gyermek az komplex, poszttraumás zavarban szenved, traumakötésben van a bántalmazó narcisztikus szülőtől, hiszen a szülő az nem volt kiszámítható számára, egyszer felbukkant az életében, a gyermek életében, másszor pedig eltűnt hosszú időre, majd aztán megint felbukkant, egyszer mindent megvett a gyermeknek, amit csak szeretett volna, utána pedig egyszerűen mindent megvont a gyermektől, vagy egyszer dicsérte, hogy milyen ügyes vagy, milyen szép vagy, milyen okos vagy, utána meg degradálta a gyermeket, lehordta a sárga földig, tehát ennek hatására a gyermek a gyermeknek kialakulhatott személyiségzavar is, egy komplex poszttraumás állapot, traumatikus kötődéssel a szülő iránt. Ha meghal ez a bántalmazó szülő, akivel traumás kötődésben van a gyermek, akkor eufórikus érzés lesz jelen nála, hiszen a fogvatartójától végre meg tudott szabadulni, de ezt együtt éli meg ezzel a hatalmas nagy, óriási vesztességérzettel is. A gyermek és a szülő egészségtelen kapcsolatot is látszik, hogy a szülő és a gyermek azok egymásnak kölcsönösen a narcisztikus forrásai, tehát egymásnak másodlagos narcisztikus forrásnak minősülnek. Mi az a másodlagos narcisztikus forrás? Másodlagos forrásnak minősül minden olyan narcisztikus forrás, ami állandó jelleggel jelen van az életükben. Elsődleges narcisztikus forrásnak minősülnek pedig a véletlenszerű, a random források, tehát véletlenszerűen kap narcisztikus forrást, mondjuk Facebook lájkokból, közösségi médiás szereplésekből, tehát ezek után kap visszajelzéseket véletlenszerűen különféle emberektől, tehát ezek az emberek, ezek nem állandósult szereplők az életében. A másodlagos forrás, az pedig az állandó partnereket jelenti, akiktől beszerzi a narcisztikus forrást, ide tartoznak a házastársak, a szülők, a gyermekek, de tulajdonképpen régi barátok is, akik állandóan jelen vannak az életében, és biztosítják folyamatosan a narcisztikus forrást. És mivel a gyermek számára az egyik legrégebbi narcisztikus forrás a szülő, így a halála az egyik legrégebbi és legbiztosabb narcisztikus forrás elvesztését is jelenti egyben. Erre a narcisztikusnak a reakciója egy nagyon mély depresszió lehet, mivel neki alapvetően rengeteg megoldatlan konfliktusai, traumái vannak ezzel a szülővel, és ilyenkor tudatosul az benne igazán, hogy ezeket a fel nem dolgozott, meg nem oldott rengeteg traumatikus élményt már soha nem fogja tudni vele feloldani.
újra átélik ilyenkor a narcisztikusok az elhagyatottság érzését, és tudatosul benne, hogy hát már sohasem fogja tudni bevégezni a szülővel ezeket a konfliktusokat, és hát megszűnt véglegesen az egyik legrégebbi narcisztikus forrás is az életében. Ilyenkor pedig még inkább felerősödik a narcisztikus párkapcsolati dinamika, hogy majd felnőttként a párján keresztül akarja azt bevégezni, amit nem tudott, tehát leválni a szülőről, megoldani ezeket a rengeteg traumatikus élményt, konfliktusokat, kialakítani a saját független identitását, de erről amúgy részletesen beszélek a narcisztikus párkapcsolati dinamika, az osztott fantázia megértése című videómban. Ennek a videó végére majd beteszem ide az ajánlott videók közé. Ez a nézőpont, ez egyfajta nézőpont, Sam Vaknin szokta ezt hangsúlyozni, de mint tudjuk, a narcizmus az egy spektrumzavar, ezért nem lehet egységesen ezt elmondani minden egyes narcisztikusra. Nézzük meg még a további lehetséges kimeneteleket, hogy mi történik, hogyan éli meg egy narcisztikus, ha meghal a szülője. Megemlíthetjük itt az érzelmi kötődés hiányát, tehát a narcisztikus személyek azok nem rendelkeznek mély, valódi érzelmi kötődéssel másokhoz, beleértve a szüleiket is. A narcisztikus esetében az érzelmi kötődések azok hát felszínesek, manipulatív jellegűek, ezért amikor egy szülő, tehát a szülője meghal, a narcisztikus az nem feltétlenül érez ilyenkor mély gyászt vagy fájdalmat, ami más egészséges emberek esetében teljesen normális, megszokott lenne, tehát az érzelmi reakcióik inkább az önérdekükre és az önértékelésükre összpontosítanak. Következő, önsajnálat és figyelemkeresés. Hát a narcisztikusok nagyon is hajlamosak, mint tudjuk, a figyelemkeresésére állandó jelleggel, és az önsajnálatra, főleg egy szülőnek a halálával kapcsolatban, tehát a gyászt és a veszteséget ilyenkor gyakran arra használják fel egyes narcisztikusok, hogy szimpátiát és támogatást vonzanak be a környezetükből. A narcisztikus a szülőjének a halálát azt egyfajta színpadként is használhatja, tehát ahol előadhatja a saját fájdalmát, a szenvedését, de akkor is, ha ez a fájdalom ez nem feltétlenül őszinte, vagy mélyen átélt, tehát ilyenek a rejtett mártír narcisztikusok, akik nagyon szeretnek empata szerepben tetszelegni, így a szülő elvesztésével hát még inkább kiélhetik ezen mártír, szenvedős szerepüket, hogy rengeteg sajnálatot, együttérzést csikarjanak ki másokból. A mártír narcisztikus az tipikusan szereti nyalogatni a sebeiket másokkal, tehát minél többen sajnálják, számára ez kedvező, hiszen rengeteg figyelmet kap ezáltal. Van itt még egy szociális és anyagi következmények. A szülő halála az jelentős szociális és anyagi következményekkel járhat, amelyet gyakran igyekeznek stratégiailag is kihasználni a saját előnyükre. Ez a hozzáállás azokra a mélyen gyökerező motivációkra és viselkedési mintákra épül, amelyek a narcisztikus személyiségzavart jellemzik. Amikor egy narcisztikus személyiség szembesül a szülő halálával, hát sok esetben ilyenkor az elsődleges fókuszuk az gyakran a pénzügyi örökségre és az azzal járó lehetőségekre irányul. A narcisztikusok számára az anyagi javak és a társadalmi státusz, ezek alapvető fontosságúak, mivel ezek az önértékelésük és a hatalmuknak a kulcsfontosságú elemei. A szülő halála után az örökség megszerzése, illetve az ezzel járó vagyon és anyagi előnyöknek a maximalizálása az kiemelt prioritássá válik. Ez itt magában foglalhatja a végrendelet érvényesítéséért folytatott jogi csatározásokat, családi ingatlanok vagy egyéb értékeknek a megszerzését, valamint a pénzügyi helyzetük stabilizálását és javítását. Emellett a narcisztikusok gyakran kihasználják a szülő halálával járó társadalmi státuszváltozásokat is, a családon belüli új szerepük, mint például az örökség kezelője, vagy éppen a családnak az új vezére, vezetője, ez lehetőséget nyújt számukra, hogy hatalmukat és befolyásukat növeljék. A társadalmi pozíciójuk erősítése érdekében a narcisztikusok hajlamosak arra, hogy a szülő halálát követően látványos gyászt mutassanak be, amivel szimpátiát és támogatást vonzanak magukra a külső közönségtől, különösen ha a szülő az egy befolyásos ember volt. Ez a viselkedés természetesen azonban manipuláció, mint sem valódi érzelmi megélés, hiszen a cél a
környezet figyelmének és elismerésének a megszerzése. Tehát a narcisztikusok sok esetben a szülői veszteséget gyakran arra használják fel, hogy megerősítsék a saját énképüket és hatalmukat, tehát az újonnan megszerzett vagyonnal, vagy társadalmi pozícióval büszkélkedve próbálnak másokat lenyűgözni és befolyásolni. Ezen keresztül az önértékelésük és a társadalmi beágyazottságuk erősödik, ami számukra kiemelkedő fontosságú. Sok narcisztikusnak jómódú szülei voltak, tehát megadtak a gyermeknek mindent, ami a drága tárgyakat, holmikat jelenti, tehát volt ott minden, mint a búcsúban, de érzelmileg kielégítetlen maradt a gyermek. A narcisztikusokra jellemző, hogy hajlamosak az érzelmi konfliktusokat és fájdalmakat elkerülni, és inkább a külső környezetükre, valamint a materiális előnyökre fókuszálnak. Én köszönöm a figyelmet, ennyit tudtam erről mondani. Ha hasznosnak találod, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van feltöltve, több mint 300. Lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!